most mesélj, apu, mesélj nekem, apu, mi az, hogy becsület? Hogyha az van nekem, jár érte tisztelet? Milyen lesz akkor az igaz szerelem? És ha majd elmúlik, akkor az fáj nekem? Mondnak rá, apu, ma is Istenek, hisznek-e még bennük most is az emberek? Van-e tényleg élet a halál után? És ha ezt kérdezem, miért nézel után? És ha majd felnövök, nekem is lesz sorsom, mert most a tanulás az a legfőbb gondom, miért lesznek rosszak, apu, az emberek? És hogy lehet, hogy vannak éhező gyerekek? Ha munkádért mindig megkapod a béred, akkor a hónap végén miért nincsen pénzed? Ha rám nézel, látom fátyolós a szemed, hogyha én nem lennék, könnyebb volna neked. Hogyha öreg leszek, nekem is lesz szavam, és az unokákat én is elrontatom. A szomszéd néniből mikorra lesz banya, és hogy lesz egy országból mocskos siványbanya. Sok minden nem tudok, de egyet eléltem. Bemutattad nekem, milyen a szeretet. Ne búsulj, apa, nem számít a pénzed, mert jó vagy velem vagy, én így szeretlek téged.